Sziasztok! Attila vagyok a gorenyealkatrészek.hu YouTube csatornáról. Ebben a videóban szeretnék bemutatni egy Gorenje mosogatógép javítást. Ez a Gorenjének egy nagyjából 10 éves modellje, egy viszonylag egyszerű, de jól működő szerkezet. Na, ezzel annyi a hiba. Itt találjátok egyébként a gyári tábláját. Az ORT szám alapján a 234.101/03 alapján tudjátok azonosítani. Itt található az ORT száma. Megpróbálok rámenni. Tehát az ajtó élén van az ORT szám. Ez egy egyszerű 5 programos gép. Simán egy programválasztóval, egy kibekapcsolóval és egy start gombbal. Annyi a hibája. Hibátlanul felveszi a vízmennyiséget, amire szüksége van. Majd elkezd egy halk búgást hallatni, de a cirkulációs pumpája nem megy, a mosogató pumpája nem megy. Motorját kimértem, egyébként jó. Meg fogom mutatni, hogy mi a hibája, és hogyan tudjátok orvosolni. Amúgy a kis szivattyú, amelyik lenyomja a vizet, az is tökéletesen megy. Először is le kell bontani az alját, az alsó lemezt. Én lebontottam, megmértem már, de megcsinálom a videóhoz, hozzáfűzöm azt a részt is, és megmondom, hogyan tudjátok ezt a hibát, konkrétan ezt a hibát, hogy nem indul el a mosogató motorja, a cirkulációs pumpája nem indul el, ezt hogyan tudjátok orvosolni, akkor mutatom. Tehát, ami nagyon fontos, először is áramtalanítsátok a gépet, ez nagyon fontos, eldöntitek oldalra, készüljetek, némi víz fog folyni, vegyétek le az alját 4 csavartartja, alulról 1, lejjebb még 1, tehát 4 csavartartja alulról, vegyétek le az alsó lemezét. Tehát miután levetted az alsó lemezét, látod a 2 szivattyút, a kicsi, amelyik lenyomja a vizet, ez a kicsi nyomja le a vizet, ez az ürítő szivattyúja, ez a nagy, ez a mosogató szivattyúja, ez a cirkulációs pumpa, ez cirkuláltatja a vizet, itt a szívóág, és nyomja egyszer az alsó kosár spriccelőkarjába, és ott lejjebb a felsőbe. Ennek a kondenzátorja hibás, ez az üzemi kondenzátorja, ez ide van fölcsavarozva a plafonra, tehát hogyha jobbra döntötted a gépet, akkor itt van fönn. Ez egy 3 mikrofarados kondenzátor, ilyen kockás kondenzátor, ezek nem van nagyon-nagyon jó minőségűek. Ezt a 3 mikrofarados kondenzátort ezt tudod helyettesíteni, vagy beteszem ide a leírásba. Egy 3 mikrofarados Ducati kondenzátorral, ez minőségben is, és ugyanúgy beépíthető, minden további nélkül, majd látni fogod, tulajdonképpen a gyár meg is csinálta a helyet neki. Először is lecsavarod egy kézzel, most azért megmutatom az anyát, veszed a fogadott alátétet róla, és ha belenézel, akkor látod, itt volt fönt, ide volt fölcsavarozva, ide a kis kockás, így volt fönt a kis kockás 3 mikrós, és itt, ha megnézed, akkor itt van a helye, itt van egy 8-as luk, és kívülről rá tudod tenni, innen kívülről rá tudod tenni az anyát, ráteszed az anyát, és az alátétet, megpróbálom most mutatni úgy egy kézzel, hogy hogyan. Rácsavarod az anyát, meghúzod, nem kell nagy erővel, és a 2 sarut mutatom, azt is berögzítem, és utána mutatom. Tehát azért fogom így a fogóval, így kell megfogni, megmutatom, biztosítós a saru, ott van bent egy kis gomb, azt kell megnyomni, és akkor tudod lehúzni róla. Tehát leveszed a 2 sarut a fekete kockás kondenzátorról, és ide fölnyomod a sarukat, egyiket, másikat, megpróbálod lehúzni, az nem akad be, akkor azt is mozgatjuk egy kicsit, hogy beakadjon a biztosítója. Miután beakad, meghúztuk hátul az anyát, tulajdonképpen visszarakható a zajlemez, és menni fog, de mutatom azt is. Tehát miután visszacsavartad a kondenzátort, helyére rögzítetted, rányomtad a sarukat, a gépet bekapcsolod, kiválasztod a programot, megnyomod a gombot. Érdekes, a videóban villog, de amúgy valójában az valószínűleg csak a rögzítési frekvencia, mert ez nem villog, szabad szemmel nem villog ez a LED.
Ez csak a gép mutatja. Első fázisban beindul az üritőszivattyú, ez egy biztonsági programozás, azzal kezd, általában a mosogatógépek azzal kezdenek egy biztonsági ürítéssel. Majd elkezdi a vízvételt, mondom, hogy mit hallotok, nem tudom, lehet-e hallani majd a videóba. Áramlik befelé a víz, egy idő után majd el kell indulni a cirkulációs pumpának, a mosogató motornak, a keringető motornak. Ennek a kondenzátorát cseréltük. Igen. Jól hallható, hogy elindul, van már némi hangja. Azért ez 10 pár éves mosogatógép, de még azért zavartalanul elmehet néhány évet. Ne feledjétek, az alkatrész keresésnél használjátok a saját gépetek gyári tábláján, tehát kinyitod a gyári tábláján az ART számot, rá fókuszálunk. Tehát jelen esetben ezt a 234.101/03, ezt keressétek az alkatrészeknél. Ha a listában megtaláljátok, hogy milyen készülékekhez való ezt a 234.101/03-at, akkor biztosak lehettek benne, hogy ehhez a géphez jó. A kondenzátor alatt lesz egy lista, ahol pontosan megadjuk az ART számot, mely gépek cirkulációs pumpájához jó ez a kondenzátor. Tehát akkor hadd menjen egy próbaüzemet, ezeknél az öreg gépeknél célszerű az első próbaüzemnél hagyni, hadd menjen, és figyelemmel kísérni. Köszönöm, sziasztok!